Ja nem, 50, nem 10, 50 és 100 kontraktot kell megcsinálni. Ja, mindjárt megvan a 100 amúgy. Én közben elindítottam egy felvételt. Nyugodtan. Take a look at the equipment and prepare accordingly before Jej. Mondtam, hogy én ezt szeretném. Kiderülnek itt a mocskos dolgok. Igen, két életem van. Amúgy nem tudom hány ember játszott így fazmofóbiát tényleg, hogy... Kettő akkunton játszik egyszerre. Hát nem túl sok mindenki. Ezen a picit izé... Igen, mert mindenki 4 tolja. Ja mi? Én keresem a kihívásokat most na. Krisztián itt a bóna konyha mellett. Mi a izé? Megyek. Ó, ott a curse item is. Egyel akkor itt nyitott egy ajtót. Itt egy Megyek. picit lekapcsolom a villanyt. IMF 5. Ennél az ajtónál. Melyiknél? Itt állunk. A garázsáj. Itt? Akkor valószínűleg itt van? Mert nézek hőmérőt. Ha most vagy a folyosó, vagy a belül. Hát itt 20 fok van. Akkor belül van. Itt pedig 20 fok van. Nézd meg a konyhába. Jó. Itt 12 fok van. 10, Jó, akkor 12. Ez egy meleg szellem. Hát ez tuti nem lesz mínusz. Ide jövök. ki tudja még? Itt jó valószínűleg tényleg a konyhában van úgy. A környéken ott van annak idején. Ja, jó, elmásod. Amúgy UV-t nem néztem. Nem baj. Írtak még. Na már megint. Pusztorvat nem látok. Már nem is fogsz. Már megvan mind a kettő. Igen, IMF 5 és írás. Ó. Szóval ugyanez a system. Ja. Shade, Spirit Mining. Vagy akkor hol az IMF? Én bemaradok itt egy picit, hogy megnézem, hogy shade. Jó. Én hozok be sót, amit lehet fotózni. Jó, ez nem shade. Vagy hát most itt csinál konkrétan mellettem valamit, szóval. Jó, Aztán- akkor vagy Mining vagy Spirit megint. Tudtam volna hozni. Mit? Sót, de most már nem. Hát behoztam az összeset. Mondtam, hogy hozok sót. Egyet meghagyok Bencének. Egy egészet. Ciao. Ja, a lábképek még mindig kellenek. Nem, feladtam a lábképeket. Ja. Meg most UV nem is lehet. Nekem most a szellemet kéne lefotózni. Mondjuk nem, az is tök minden. Keresztet hoztunk be? Tettem le. Igen, itt van. Hát akkor tarotozzunk már. Hozzád a tarotot. Itt a szobájában. Jó, Hát- nálam van, szóval én kezdek. Ja. Hermit, megfogtam a szellemet. Ez itt kérlek szépen, ez a 2 só, ez amúgy 6 só együtt. Csinálj egy Christian nyomot. Wheel of Fortune. Száj. Maxon van a szerintem. Zöld volt. Ja. Ez- Még csak 3 sós képet csináltál. Hát már Ezt- annyit tudott. De nem 6 van benne? Nem, itt van. Ja, jó, oké. Ja, azt amúgy a first item-et lefotóztuk. Jó, Két. könyvet. Le. Na, nekem mínusz 25, let's go. Hermit. Kék. Akkor az gondolom az belezárva. Hát Na olyan megtalálj, Christian? Wheel of Fortune-ből van csak Mástin. Az utolsó képet ne csináld meg, Christian. Ja, Ne csinálj több képet majd, Réci. túl eldobtad. Ja, megvan. Van. Hermit. Milyen színű volt? Kék. És ez a Kék. lime. Ja, hát Hermit, hülye vagyok, nem Wheel of Fortune. Flower. Nem csinált semmi. Na, eldobom.
Utolsó kártya, wow, Oh, szomorú. De legalább egyik se volt full. Nézd, megint van 6 kép. Vagy mi 3. Már lefotóztam. ezt is? Ja, igen. Egy darab kép Mhm. van. Igen, láttam, hogy lefotóztad ezeket is. Akkor szóltam, hogy egyet vegyek. Akadályos megmaradásodott fosrottál. Milyen fluidon meg van csinálva. Kimnyíl. Utánoztam a Zordból a klónt. Honnan mit utánoztál? A Zordból a klónt. Pont, ja. Hé, az nekünk kell. És a miningnak halk a lépése amúgy? Jó. A spiritet, hogyha lesz mastickeled, akkor onnantól számítva 3 perc, mire újra tud huntolni. És hagytál nekem 3 sót amúgy? Igen. Kocsiba hagytad amúgy? Nem, itt van. Ja, oké. Amúgy, Csak neked. Thank you. de amúgy azt bírom, ledobtam ide neked a fényképezőgépet. Hát nekem van sajátom. Nem baj, ide dobok még egyet. Fel tudod Majd csak dobni. tudjam lefotózni Józsit. Aha. Meg legyen spirit és eljem túl. Csak így ezek a kívánságaim. Amúgy én nem tudom, nem hallottam, mikor belelépett a showba. Mert azzal is meg lehetne állapítani? Hát... Amúgy én konkrétan rajta álltam a showba. Vagy mi van? Mit lehet megállapítani a showba? Bocs, nővérem elterelte a figyelme. Hogy lehet hallani a léptét. Smilingban. Én hallottam, amikor belelépett. Akkor én voltam süket. Mindegy, meg is hallgatom. És hangos volt, vagy halk volt? Hát szerintem Ez- showban nem lehet kitalálni, mert eddig Jó, mindig ugyanolyan hang. ez volt a kérdésünk, csak Krisztián nem tette fel. Eléggé halkáltak a kreditek is. Meg nem tudom, hogy bagol-e, hogy 3 show van egy kupon. Diszkó, bum bum bum. Leüs a ségbe. Én maga vagyok a szék. Majdnem megkérdeztem, hogy mi ez a nature topofonon. De közben én vagyok. Hát faszi elaludtam, hogy mi lett vele? Most azon gondolkozok, hogy séde. Nem tudom, az vele... Pont azon kezdtem el gondolkozni, mert mondom, itt állok bent a keresztül a szobájában, 0 szenitével, és nem csinál semmit. Csak mellettem már csinált valamit. Most is csinált valamit. Egy ajtó. Itt a showba is belelépett, szóval elvileg ennek nem kéne sédnek lenni. Jaj, tudod mi? Elhúztunk Hermit kártyát. Ja, bezártuk. Lefogtuk a szellemet, szóval... Ezért nem akar semmit csinálni.
Szóval így nem lehet. Amúgy meg biztosítottam magamba egy információt. Hogyha nem kapunk docot itt, akkor semmi esélye nincs a Gorjóra. Mert a Gorjós semmi másból nem lehet detektálni, és ez meg van csinálva a játékban. Hogyha azt nem Ja. tudsz kapni, akkor biztos nem Gorjó. Csak ez 2 vagy 1 evidence-nél számít. Szóval, hogyha Gorjó van, akkor biztos, hogy docot kapsz. Igen. De mondjuk Insanity-be szar akkor, hogyha Gorjót kapsz, megkapod a docot, és akkor... Ső. És akkor tudod, hogy Gorjó. Hát de másnak is lehet a doc. De docba csak akkor látod a Gorjót, hogyha a kamerában nézed. Ja, igen, jó, igen. Igen, jó, hülye vagyok. Wow, interakt. Ledobtad a keresztet és rezeg. Nálam nem. Nem. Van olyan bug, hogy rádobok úgy egy tányért, egy más embernek a tányérára, akkor elkezd repülni. Dobjuk el egyszerre, mit szólsz? Jó, 3-ra. 1, Jó. 2, 3. Ja, de pont rá kell esnie, várjál. 1, 2, 3. Ne. Hát rádobtam a tetány, vagy ne csinálj semmit. Ja, mondta belelépett a showba is. Azt most hallottam. De miért dobtad el? Rádobtam a tányérodra a tányért. Ezt pont Nem. eldobod. Nézz Már egy picit értem. fentebb. Ne ennyire, picit fentebb. Még egy picit fentebb. Még egy picit. Jó, várj, maradj így. Ugyanúgy nézek most. Nem, picit fentebb vagy. De ne dobd el! Na, Na, ez hogy néz ki? Nálam benne van a fejedbe. Igen. hát... Igen, Az én fejembe benne van a tányér. persze. Hát most... Ja. Amúgy így... Majdnem lebeg. Nem, rajta van a tányérodon. Leesett. Várjál, le kéne fotózni, Gec. Csak 2-es lett! Gyorsan töröljük ki. Faszom. Na, akkor bencsőtnek egy törös. Christian, próbáljuk meg rádobni egyszerre. Oda dobd. Bocs, oda. 3-ra, jó? 1, 2, 3. Ez nem jött össze. Majdnem. 1, 2, 3. Most belelépkedett a kirakott somba. 1, 2, 3. Hagyjuk, jó van. Feladom. Működik már. Lehet ezt is kivették, mint az ajtót. Az ajtó a legszomorúbb dolog a világon, amúgy, hogy azt kivették. De amúgy én azt vettem észre, hogy tegnap vagy tegnap előtt nálad majdnem kitépted kaput. Hogy hívják le? A campnél. Krumpli baseballzozok. Krumplival akkor jó játszani, amikor idejössz. És valahogy így. Nem? Kicsit feljebb. Aha. Hova raktátok a keresztet? Ja. Amúgy úgyis benne volt a range-ban. Na mindegy. Minden polcot hozzáér, és így folyton adja ki a hangot. Kurva. Figyelj, Bence!
Józsi nem akar csinálni valamit. Nem nagyon. A Hermit már csak lement. Hát Eventel, egy sor. Nem lehet, hogy ez shade. Tudom. Csak valami nagyon agresszív shade. Hát De jó, hogy minden nem működik. Kell fényképezőgép? Aj. Dobad meg a villába. Vencének odaadtam. Villába. Fejbe találtam vele Bencét. Mit ide szemeteltem, Jézusom. Aha. Legalább Eventet adja, hogy lefotózhassam, azt utána fel ülhettek itt bent 5 évig. Menjünk innen átmenjünk a konyhá, nappaliba. Milyen lesz, ha azt lefotózom a sót, az kimék a picsába. Ezt körül kéne lópolni közösen. Mindenki meghalna. Hát még nem. A tévétával irányít. Ne dugtam. Berobtad a tévé mögé. Dehogy? Hol van akkor? Nem mondom meg. Mm. Hol? Hol? Úristen, srácok, valami szellem jár itt. Hát én nem is nyúlok a tévéhez. A tányért megtaláltad, Bencsi? A tányér nem elek. Mint tudod. Jó, azt szerintem lefotózom a sót, hogy leszarom. Lesz $500 kitérek. Az belső kép. Füstölő keres, meg egy másik. Egyik se feltek. Örülök. Nem lehet, Tony. Azt Hát, a már ők itt- 0 centimet tovább letette nekem. Leszopta a szerintédet még jobb. Már, most már mínusz 400-ban vagyok, ilyenek. Én elnyomom és vastik. Ne kapcsolod le a villanyt. De miért? Figyelj valaki, hogy beküválja. Nézem. Mit kell nézni? Nem. Na, Nem. ez a sávban. Hát nem tudom, innen jött egy event most. Lehet, hogy itt van. Hőmérsékletet nézzetek.
Na, izét nyomkodjátok a kevés masztikünket. 9 fok van. 10 fok van. Az 5 átköltözött. fok van. Ja, hát az a tévével is Fok. játszik, szerintem biztos elköltözött. 9. Hát itt van elvileg a konyhában. De ott nyomtad el. Konyhába. Hát a konyhában. Pedig itt nyomtam, ahogy itt nyomtam. Én mindjárt jövök. Krisztán, látod, hogy játszik a tévével? Messziről. Boom. Úgy hallom, hogy nyomkodod. Ja? Akkor minek kérdezted, hogy hol vagyok? Elrontottad a viccet? Kár, hogy már ez nem működik. Hát... Nem is jó. Mert ha magamra zárom. Rendesen még magamat is el tudom vele lökni. Nem csak a poharat. Ez pro stratégia volt tőlem az apokalipszisben. Az ajtólökés, mert minimális boostot ad, gyorsabban lök meg téged az ajtó, mint amennyire mész. Pro tip. Most mind a hárman egy helyre buktunk. Most már Halad- nem kerested. Olyan shade. De érdekes, mert mégse tud lenni séd. Már látom a végén, hogy kéri. Sade. Nem tippeljük, azt menjünk haza. Oh, Én majd dolgot meg akarok csinálni. hol a krumpli? Hát valahova üdítettem neked még valamikor a konyhába. Ne! Feldobta a krumplit. Nem érem el. Hát ez szép volt. Ez várd már be. Na, tessék.
Ja, megvan. Bedobtam a krumplit. Ne borulj már arra. Sikerült. Mert az én beviszek egy izét. Mikrofont. Hogy halljam, hogyha csinál bármi. Jaj, Krisztián, hántól. Tényleg. Hogy is, Jóri nem csinál semmit. Ezért kerestek közben. Ezért kerestek. Ha ide rakom a ház közepébe, és felnagyítom, az egész házat hallom. Hopp, nyitott egy ajtót. Na jöjjön. Valahol. Nem ehhez nyújtnak sehhoz. Szerintem már mindenkinek nulla a szenetie. Nem létezik. Na mondjuk itt a kivilágított házban mondjuk. Hé, kifújt el a gyertyámat. Nem én voltam. Mi a fasz? Detektálta a motion sensor. Hallott tényleg? Sajnos, hogy dobtam oda is kerestem. Kész. Kész az Ultimate Fénybunker. A fényes, mint a bűn. Rakjátok már, hogy a kamerát, hogy lássam. Bunker telibe. Hogy tetszik? Gyönyörű. Ugye? És most magára zárja. Tekor. Itt vannak olyan táblák. Mindenkinek ugyanaz a délje mindig. Igen. Csak más De szar. Nem, nekem még a mennyiség is ugyanaz. Ó, két napnál fotó volt. Ami én ezt Beleragadt a szellem. Beleragadt a szellem a izémbe, motion sensoromba.
utolsó államról. De már nem fotóztam egyet. Nem fotóztuk le, szerintem. Ja, vagy te? Hát ma most játszol először, nem? Aha, persze. Akkor meg. Igen, az előző kör az nem az volt, amiben játszott. Hát jó. Hogy van itt IMF? Hát de ott nem 2? fotóztad le a szállamat. Ja, de ez nem a mai, nem? Vagy de? Az előző kör az a mai. Ez a heti feladat. Ez mi? Melyiket nézed? Ja, Jaj, napi rossz. feladat. Igen, a napit nézed szerintem. Na mindegy. Hetivel végeztem. Egy nap. 4-et, vagy mi? 3-at megcsináltam a 4-ből. 28 darab lábfutó tér. Mondjuk abból... Hmm. Év. Ja, 3 óra... Éj. Hát azt nem fejezem. Kérek újat. Hentai. Sugoj. Erre a Star Filming Ghost Interactionra leszek kíváncsi amúgy, hogy jelenleg a csinálsz egy képet, az nem ugyanúgy néz ki mindenkinél. Mi lesz a filmnél? Minél? Hát a szellemfilmeknél. Jó. Jó kérdés. Mi? Itt van a fürdőszobába. Úristenem. Elköltözött? Hát itt jár kell folyton a docba, nem hallod? Hát bejövök már a másikkal is, hát nem tudom. Nem lehet, hogy az a probléma, hogy neki még századszor. Jó zene, mi? Mondjuk nem igaz napot kerestem. És van küldőbe akkor. Izé. Várjunk 10-ig, ha 10-ig nem csinálsz, mint hazamegyünk. Betippeljük, azt hazamegyünk. Hopp, Na, használta elment a kereszt végre. Akkor... Akkor most már csak vegyük ki a kereszteket. Jó, meg a... Well, Tessék, lesz masztikkeltem. Jó. Ezeket a dolgokat magamnak dobom. Én majd itt az Ultimate Spotomról majd hallgatom a szellemet. Jó, meg kivittem a keresteket. Lenyomta az áramot. Milyen jó zenét nyom. Már néha egy ilyen szóközt is ilyen nagy beat jön. Mert mit csinál? Hát nem hallod a motion sensor? Nem. Ja nem. Most kim voltam. Komionból. Tü-tü-tü-tü, tü, tü-tü-tü-tü. Ezt nyomja. Van egy ritmusa. Egy ritmusa. Abban a szobában kibújt be. Én vagyok a kék. Te vagy a blue. I'm blue, da di ba du da. Nekem ilyen... majdnem fehér. Inkább... hogy az a rózsasítre. Mi a pontom? Aha. Nekem Te föld színvak van. vagy? Vagy mi a fasz van veled? Hát az olyan világos kék. Jó, de nekem más szín van beállítva. Hát miért? Ja, jó, ja, oké. Hát mondom, mi a faszba jött van neked? Na álljál. Egyik karaktered fekete, Fehér. a másik... Kaptam IMF-et, elfújta a gyertyámot. Ne. Melyik volt?
Ó, mi a fasz? Mi a fasz? Ez Hunt? Aha. Ez az. Félek. Kipipálódik. Egyszerre örülnék neki, ha ide jönne, és nem. Miért jön a idején? Hát, hogy megcsináljuk az objective. Ja. Nem merek kimenni, mert sötét van. Megint lassan fel volt a fej. Bazzak kidobott PS-en. Az a gond, nem megy távol, és nem hallom, hogy halkabb lenne. Szerintem ez nem halkam, hogy... Szerintem se. Az is ez pont Spirit lesz, úgyhogy kidobott PS-ről, ahol nincs meg. Bár most nem hallom. Kurva anyád. Vége van? Még Ja, akkor azért nincs. Jó van. kinyitod a spotot. Fényt kovács. Ez szerintem a Spirit. Még így újítottak kíváncsiait, hogy a fejkamera ott van. Nekem a földön van. Amely kivágva. Legalább ne legyen már Spirit. Legyen már Spirit, bazzig már. Jó, legalább mining. De nincs cucc. Ja, van cucc, jó. Nincs cucc, de van. Ja. Nem világos volt, hogy nem láttam. Na, nem kell bántani. De az sötét, élmi? Nekem hupi lila volt. Rip, nincs Quijay. Tükröt nézi valaki? Mit? Tükör az ott volt? Azt nem néztem meg. Forrá sem néztem. Én sem. Még Krisztián megmondja. Nincs. Hopp, zongorázott. Zongora. Akkor itt van. Ajtó. Nálam nincs Krisztián. OV. UV van nálad. Akkor gyere ide gyorsan. Ezt az ajtót. Nagyon gyorsan. Ott van. Volt? Még van esély az obakkára, Bence. Meg tudsz lábas képeket csinálni. Nem akarok lábas képeket csinálni. Az már lehetetlen. Fotókamera nincs, hát Krisztián lefotózhatna. Ez mi? Hopp. Ez csak event. De miért volt ilyen hangja? Nem tudom. Engem is meglep. Kerestet most ott. Ez beleszólt? Nem. Akkor jó, nem lehet meg. De még lehet. Hol a csont? Hát, ha gorja. Megint hozzáért az ajtóhoz. Jej. Tényleg. IMF-5? Sajnos se túlja van. Nem, csak 4. Ah. Jobb doc. Látod a ez Goryo. Tehát ha nem láttad a docot, ez Goryo. Nem láttam. Ott telibe előtted volt. Előtted ment a faszi. Akkor ez egy gorjó. Oké, addig megkeresem a csontot.
Átment már a son. Oh, Mi lehet a curse item? megvan. Monkey van. Akkor már nem tudok mit csinálni. Ezt a kereszt, ez nekünk ez kell, nem? Én azért betettem, még keresem a csontot. Mert kell az, hogy ne legyen a kereszt. Hát... nem. Az lenne a legjobb, ha átmenne a son. És akkor lefotózhatnám gyorsan. Úgy megyek, és csak még egy fingerprintet. Hoppá! Jó, hogy egyszerűen fingerprintes képekkel leszünk tele. Hol a csont? Jó, most már biztos, hogy gorja. Most már élőben is láttam, hogy gorja. Élőbe is láttad, hogy korjó? Tehát akkor Hát nem igen. korjó? De. Mert láttad élőbe? Hoppá! Hogy Egy, kettő, három, négy, öt, hat. Miért Jó, rakod? felmehetünk haza. Megtaláltam a baunt. hol van? Ezt már nem tudjátok lefotózni. Akkor felveszem. Ott volt a WC-be. Na ott nem jár. Füstelek egy picit, mert nem jött. Oh, Gorja. Gorjó. A Zoni alatt, a Twins fölött, és a Hantum jobb oldalán. Kanta sosem nem volna. Headgear, let's go. Level 3-as termométer. Az igen. Az enyém. Fent már minden tier 3-as. Hát ez remek. Vagy csak későtt. Jó. Prestige. Na hát akkor utána Bence vesz tárgyakat. Nekem mindegy. De végül is, ha akarjátok, vehetek én is. Az lenne jó, hogyha már Prestige 3-as lenne a gépen az akkontom, és akkor már életben nem léptem Prestige-et. Mindig vehetnék én, mert ő kb. Meg se halhat. Voodoo doll. És akkor kiánlakolnánk a végtelen itemet. Ami picit csalás, de legalább a Olyan miénk. csalás. Hát már nem veszíthetjük el a cuccainkat. Garázs, ez ott van a... Ba csont. Ja, ott van a garázsban a csont. Úristen, itt nekem valami grafikai illúzsám van. Fejkamerát nem fejtettem. Nem baj, mert nyomtam lámpát. Felkapcsolom. Én Ghost Orb-ot láttam. Itt. Te látni Ghost Orb hol? Szerintem csak káprázott a szemem. Hol Ez vagy? Itt a Pigeon-en. De egy Ghost Orb van itt. Vagy az zongoránál van a Ghost Orb, vagy a Ouija boardnál. Ott lenne a Ouija board. Hát szerintem ez benn van itt a kis szobában. Létezik? Hőmérséklet? 10 fok. Itt pedig a zongoránál 10 fok. Hát na, most hol a faszom van? Tehát az egész egyben van, vagy? Nem, szerintem az ajtó elválasztotta. Nagy
két különböző szoba. Hát Szerintem. nem tudom. Hogyha ide kijövök a folyosóra. Itt is 10 fok van. Akkor Mi a mindenhol fasz? 10 fok van. Hát a Ghost-orot pedig látom. Kint Akkor nyomtad a izét. Azt mondom, hogy itt van ebbe a kis szar szobában, én azt mondom. Mert itt látom a Ghost-orot. Fú, ezek hogy rakjam le? Ott van srácok. Jó. Ott van. És mi kell még a mimikhez? IMF ugye? Nem. UV? UV kéne, vagy... Freezing? Igen. UV vagy freezinget kéne keresni. Eldobta a könyvet, szóval írni nem fog. Hát azt már nem is jön. UV-t vagy mert freezinget kell elég keresni. rossz. A freezing még nincs. UV-sos. Lecsekkoljuk az ornyót. Felőle. Srácok, nálam nincsen gyújtó. Valaki meggyújtja ezeket a szarokat? Nyomod, Krisztián. Még egy gyújts be. Bementem Bencsébe, és vaksötétség. Belelépett a showba. 3 darab. 6. Várjál le. Jó. Hát... Kettőt elfújt. Jó, gyújtsba újra neki. Mi lehet még? Jókai. Amúgy még valakinél nincs gyújtója, Peti nálad nincs. Nem? Ja, nálam semmi nincs. Spiritum, Ambaset. De. De. Ezzel van már csak 3 szellem. Miért jó kell vagy anyu? Vagy mimik. Vagy mi is? És sunyi geci. Pam. Szán? Nem, ez Igen. a... De hát nyitva van az ajtó. Ja, igen. Hát igen. Tényleg. Már inkább átmentem rajta, de csak hogy ez most valami visuálban? Mi a fasz? De akkor várj, elköltözött. Várjatok, nézzek izét.
Boosterbot. Tudsz ott, vagy nem tudom, valami rohadtul világított, nem tudjátok kivenni. Így most jó. Hát... Egyenlőre nem látok boosterbot. Hát elköltözött. Tomi. Hőmérő. 8 fok. 15 fok. Hol volt az event? Hopp. Itt 4 fok van. Hány fok? 4. Ja, pont itt. Pont az ajtóból. Ja igen, tényleg. Ezt én meg itt álltam a fasz már. Jó, feladom. Engem nem érdekel. Vagy miért lesz, vagy nem. Nem érdekel. Még feltűnhetett volna, mint átment a són. Ez egy picit gyanús lehetett volna, de... Mindegy. Valahol kapcsolt egy lámpát, de hol? Itt most beszélt a parabolik mindba. Itt áll, itt erre nézek. Szóval csak itt van még. Jaj, te arra. Három darab spastic nálam, az úgy picit OP. Ezt nem csak inkább. Nálam 0 darab is így vagyok OP, mi? Amúgy most nem látok Ghost Orbot. Lehet elköltözött. Hopp, most bezárt az ajtót, de azt szerintem az nem tudom. Az event. De amúgy nem látok Ghost Orbot, kapcsoljátok le egy picit a videót. De nem, ez rohadtul elköltözött már megint. Igen. Hát pedig nem látok az ajtónál Ghost Orbot. Én nem tudom, hogy ez hova költözött, de... Egy Kitörte a lámpát. kurva anyját. Van 0,7. Várjál, Jó, mit várjál, mondasz? mimik. Hát akkor ez mimik, ja. Hát akkor megvan a szállamunk, már csak egy huntot kéne. Lenni. De dörög az ég. Hozok flashlightot, meg kiverte. Kiverte. Amúgy van egy kép? Nincs. Megpróbálom túlélni a huntot. Még az már úgyis ki van találva. Remélem Revenantot fog utánozni. Én is olyan remélem. Nincs valahol egy hiding spot. De, Hol? erre. Megyek. Merre mentél a lépcső után? Ja, a hűtő.
működik is? Persze, mindig oda bújok. De várj. De hogyha erre nem tudsz elfutni, akkor ebbe felé a zongora mellébe tudsz bújni az ablak és a zongora közé. Jó hangzik. Hozzáért az ablakhoz. Milyen csúny ember. Szellem. Nekünk kell a kereszt. Nekem nem. Fúj! Bebújjak ide. Ha rám jön, akkor csak elnyomom a izét, smasticket, az bebújjak ide. Ha ti meghaltok, akkor nem lesz meg a challenge-om, vagy a objective. Hát ha mi meghalunk, akkor nem lesz meg az objektív. Nagy csomószor volt ez, hogy miattad Akkor- nem lett meg az objektív. Nem tudom, miről beszélsz. Hát ne dögöljetek meg. Hoppá. Vár, hogy a faszomba kapcsoljam le izét? Ez most hunt? Amúgy? Aha. Fogalmam sincs. Hát te megdögöltél, szóval ez kurva rán. Nézd meg, Peti, nem hiszem el. Hát de megölt asztalon keresztül, csináltam. Rád spawnolt a picsába, hogy nem haltál meg egyből? Egyből meghaltam. Ja, igen. Jó sok Igen. ideig szenvedtél pedig. Leszpawnolt az asztal előtt, és én meg az asztal túloldalán álltam, és így tudod meghaltam abba. Láttam. Nézd meg. Ezt fel lehet kapcsolni? Még nem bejött a hát. De nem, hanem majd később. Ezt most megint túl kellene élni? Ne. Ez a te hibád, nem nyontad el időben a masticet. Az előbb mondtad, hogy rászpannolt. Akkor én mit csináltam volna? Mondjuk igaz. Hát nem tudom, meghallottad, hogy hántszor, és egyből elnyomtad volna. Hát fasz se gondolta, hogy annál nem fog jönni. Bezzeg én tudtam. Hát akkor milyenek álltál ott? Most végül van. Igen. Hát mert azt hittem, hogy te is hallod, és vagy lenyomod egyből a masticet. Nem vagyok jó ebben a játékban, nem tudom neked feltenni. Még kell túlélni. Úristen, szállom, dobálja a tányért. Elém dobta. Na, geci megint jön, nem már. Ott jön a mimik. Most fantomot utánod. Szia. Gyorsan a flashlightot le kell kapcsolni. Meg ne hallják, Krisztián. Nem hallottam. Elbújtam. Jó, mehetünk ki. Esküszöm, nem akartak itt hagyni vérem. Esküszöm, én soha nem tennék ki. Siker, pénz, csillogás. Ez az én álmom. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Meg ki? Hát nem tudom, te is rá tudsz nyomni, nem? Nem, ez túl nehéz. You've arrived. Check the equipment. Get set up before Legyen már a garázsba az áramkapcsoló, nem akarok levenni a pincébe. whoever was here must have summoned the garage. Lusta Ja, vagy. de itt nem mutatja, hogy hol van. Investigate Megmondtam this. volna Be neked itt. careful. We don't know what it's capable of. Azt már én is megnéztem volna. Hopp, tazó van. Krisztián, mindig állítom ezt. Hát ezek a mai Krisztiánok. Pincében van. Most le kell menjek. Nem akarok.
nincs kedvem. És tükör is kvízsi sincs. Ja tényleg tarot van, hülye vagy. Ezt úgy hívják, hogy hülye. Yeah. How to spell hülye? H-Ü ellipszilon Ellipszilon. az Y. Itt van a pincébe a csont. Akkor Szívesen. Ott a csont. Ezt lenyomtam neked, Józsi. Hadd menjen a sötét. Nyugodtan. Milyen gonosz valaki. Nem tudom, miről beszélsz. Egy Ghost Orb nincs. Én átmentem rajta, vagy nem tudom. Hol a főcsőbe? Itt van Józsi. Hát fak vagy? Én Nem. mondtam, hogy átmentem rajta. Melyik ajtó azért hozzá? Jó, hogy lekapcsoltam a villanyt, most elnézek neked. Itt van, megtalált. Hol? Spirit box. Vörös lett. Új. Úgy látom, hogy Ghost Orb nincs. De jó volt, áram nincs áramjátékot játszunk. Szerintem Hantu. Szeretnék, hogy lemenj. Sajnálom nem volt. Na, hogy tényleg lehet Hantu amúgy. Ez miatt. Folyton lenyomja az áramot, akkor biztos Hantu. Szinte. Ide még nincs. Na, ezt jól elnyomtam. Kriszti előtt is semmilyen képet. Én láttam. Jaj, de jó, törölhetem ki. Igen. De miért szopatsz, Krisztián? Azt ugye tudod, hogy nekem erre kétszer kell rányomni. Bence, te is láttál Docot? Nem láttam be Krisztiánnak a gépét, töröltem ki. Én is csak egy pillanatig láttam valamit, hogy így belement a párnába, de nem vagyok benne biztos. Hát figyelj, most akkor extrán figyelem neked. Hol a kamera? Ja, itt. Az Beállok show. meg. Hát nagyon interaktál mióta. Hopp! Ja nem, az lehetem volna. Nincsen UV, mert... Krisztián, neked nem kell nézni a docot. Apa megoldja. Ott a szellem! Várjál, hozom a fotógépet. Ó, sikerült! 500 dollár. Nekem az ágyitnak az alját fotóztad le, mert úgy fogod, hogy nem normálisan fogod a izét. Hát na, De neked rajta van a szellem? nekem rajta van. Jó. Akkor nem lett Phantom. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here? Are you near? Are you near? Are you close? Mögötte rádobott valamit. Ez nem lehetne IMF-et? Vagy odaig elállt az IMF? Nem. Nem EMF-et. Áram. Are you here? Tök jó lenne, a polter lenne. Are you here? Hát nem hiszem el, hát ha bejössz, akkor nem fog folyton beszélni hozzám. Mi kéne a polterhez? Doc nem kéne hozzá. UV ez jó lenne. Meg a writing.
Egy picit felnyom a villany. Bele. Akkor már Lefotózod, régtelen. Krisztián? Nincs nálam. Nálam sincs. Hol a legközelebbi fotó? Ott van nálad. Mit hazudsz? Nézzük, de ide jár hazudni. Ide jár Most hazudni. vettem fel. Akkor Amúgy ez nézzük. 6. Szóval még 5-öt csinálsz. Ja. Hát a hőfok az nem. Krisztián, ez direkt csinált. De, 1 plusz. Nem mindig. hopp, ez IMF. Ja nem, 4. Akkor ez a 4-esnek a hangja. De olyan nem lehet már, nem? Anya. Mert Nem mi tudom, a mert- második evidence? Nem tudom, itt ezt igazából kérdezem tőled, hogy itt a gyertyákkal itt mit csinál. Én csak benne. Hát nem tudom, kettőt Én- elfúj, egyet mindig meghagy. Hát nem tudom. Én nem szerintem tudom, lehet, most nem lehet. Meggyújtottátok. Pedig most fújtál nemrég, nem lehet, hogy... Én csak kérdezem, fogalmam sem. Nem tudom, hogy működik, faszi. Hát figyelj, én azt mondom, hogy nem lehet akkor így. Jó. Most egy így mondod. Hopp, beleírt a könyvbe. Na, ez tuti polter akkor. Fotózza a könyvet, Kriszi. De mi, hogyha morai? Nem tudom. És mi, hogyha Deagon? Megyek, felállítom a kitchent. Jó kis morai. Ja, nem áram. Elbújok a Dagon, akkor megtalál. Ne bújj el, és akkor nem fog megtalálni. Mi? Gyere inkább loopolni. Hát, így is megtalál. Ez egy mobiltelefon, vagy milyen faszom? Azért brand new iPhone. Végeztél? Ne bugoltasd már az ajtót, mert megint beleversz a kádba. Ja, de ennyit hát csak elég. Hopp, Neked amúgy van smashsticked? nincs. Adok Kell. egyet. Nem kell, hát Gyújtó gyújtó sincs. sincs. Akkor, hát nem ez tudom, hogy lehet morai. jó ötlete volt a Deagon. rámbízni itt a dolgokat. Mi a fasz? Elnyomtam. Meghaltál? Ó, geci. De ez most mi volt? Miért gyorsult be? Nem tudom, hogy mit csinált. Passzi az azt hitte, hogy ő a izé. Nem tudom ki. Ja, hülye só, mi? Hova sóztál? Mert azután begyorsul, vagy mi? Hát a só Amúgy után ott volt a persze. show. Ott volt a show, igen. Hát igen, akkor ez nem izé ide a gomb, baszki. Most kiállottam. Vége van. Hát akkor ez morai. Ó, csőz meg bent. Jó. Hülye sóhúzásod. Maradj. Én mindig oda showzok. Ah. Ami Nem akarom megcsinálni az objektívet. Ezt nem. Engem nem. A Krisztián szeretnéd megcsináltad, de én nem fogom megcsinálni. Én sem. Akkor már bepipáltad? Peti? Be. Egyből bepipálom mindig. Ah, És De nézzük, mi lett miatt volna, ez ha mekkora. pont most? Milyen miattam, Józsi? Ki nem hozott be gyújtót? Én még a izét is odaadtam volna, Welcome spastikket. back. I've prepared some jobs for you. Nem, mert lecsúsztad, azt hittem, hogy Deagon, azt mondom, mondom, nem kell sietni. Én általában mindig odaszarok. Nekem ez ilyen minek? szokásom. Nem tudom.